kezdtem a pályát, de grafikusként is nyomatokat, szitanyomatokat készítettem. Majd amikor a 80-as évek derekán Kecskeméten elindult a Nemzetközi Zománcművészeti Szimpózium, akkor én épp a Művelődési Központ munkatársa voltam, és feladatom volt, hogy a szimpózium munkáját segítsem, a végén a kiállításokat rendezzem. És ott kiderült, hogy a zománcipar is kikísérletezett egy olyan masszát, ami szitanyomásra alkalmas. Ez aztán persze, hogy kíváncsi lettem, és muszáj volt kipróbálni. Hát ez a kísérletezés, a zománc és a szitanyomás és a zománcfestés, hát ez most már több mint 40 éve tart, és lehet még 50? Akkor 50. Tehát ugye én grafikusként is, amikor a szitanyomaimat készítettem, fotografikákat használtam a nyomatokon, és kiderült, hogy ezt a fajta nyomatot, a fotót, sőt még a rasteres nyomást, mint utóbbi években kiderült, még a 4 színkolor nyomást is lehet zománcban megvalósítani, sőt számomra sokkal izgalmasabban, mint a grafikában, mert végül is azért nem tudok ettől a műfajtól szabadulni most már több évtizede, mert nem találtam még egy olyan képzőművészeti műfajt, amiben ennyi titok lenne. Tehát az ember soha nem tudja 100%-ig, hogy ott a 820 fokon az elektromos kemencében mi történik az alatt a másfél perc alatt, vagy 2 perc alatt, amíg én a megfestett zománcot oda behelyezem. És tehát azért is, persze tapasztalat alapján már az ember tudja, hogy ha én a munka során mondjuk egy sötét kobalt kéket akarok elérni égetés után, amikor azt fölfestem, az egy rózsaszínű világos massza. Tehát a zománc nem festék, hanem máz, ez is gyakorlatilag annyiba különbözik a kerámia máztól, hogy a hordozója nem égetett agyak vagy porcelán, hanem fém. Én például acéllemezekre zománcozok legszívesebben, de lehet rézlemezre is. És igen, aranyra is lehetne szép nagy méretbe, de azt egyelőre nem szoktam, még nem szoktam rá. És tehát az abban a titok, hogy az ember az összteljes minden tapasztalatát belevetheti a munkába, miközben készül. Tehát ugye egy-egy ilyen zománc tábla körülbelül 6-8 égetéssel készül el, különböző színrétegeket hord föl az ember, amik aztán egymást befolyásolják, nyilván az alatta lévő szín is átjön valamilyen mértékben, és gyakorlatilag amikor az ember már 4-5 égetésen túl van, és akkor belenyomom a fotografikai részleteket, esetleg szövegeket, vagy bármiket, mint ott például a Szent Pál zománcon, az üzenetem, akkor hát amikor most már minden meg van festve, bele van nyomva nyomat, és akkor gyakorlatilag az ember arra készül, hogy egy utolsó égetésre még beküldöm a kemencébe, és akkor ott gyakorlatilag abban az égetésben a témával kapcsolatos összes szellemi, lelki tapasztalat és motiváció, és az zománc és a fém bekerül a kemencébe, és ott gyakorlatilag szellemnek és anyagnak ott a kemencébe kell egy műalkotássá összeolvadnia. És ezt meg is szokta tenni, ugye a technika megteszi az összeolvasztást, de ha én csak valahogy nem vagyok eléggé alázatos, és nem vagyok eléggé átadott, akkor végigcsinálhatom én a munkafolyamatokat hibátlanul, de hogyha a léleküzenete nem tudja átjárni ezt a művet, tehát el kell jutni alkotás közben egy olyan állapotba, amikor az ember úgy ki tudja üresíteni magát, mindenféle hétköznapi gondoktól meg tud szabadulni, és csak a kép van meg én. És semmi más nem. Ahogy a Kempis Tamás írja a Krisztus követésében, hogy meg kell szabadulni a földi dolgokhoz való rendetlen ragaszkodásainktól, ki kell üresíteni magunkat, mert Isten bőven osztja a kegyelmet, ahol üres edényre talál.
Tehát ezt az állapotot kell elérni alkotás közben, és hogyha a munkafolyamatot valahol a kemence környékén még úgy a föntiek, mondjuk a Szentlélek kicsit megérinti, akkor ott valóban műalkotás születik. Ha ez nem történik meg, akkor kapok egy zománccal bevont acéllemezt is ennyi. De hogyha ez megtörténik, és a műalkotás születik, akkor az valóban kegyelmi állapot. És amint kiveszi az ember a vörösen izzó acéllemezt a kemencéből, leteszem, és ahogy hűl, sötétedik, úgy hívódnak elő a színek, és akkor jelenik meg a végleges minőségébe az ománc. Tehát ezért nem tudok tőle szabadulni, mert mindig rejt valami titkot, és nem is kell, hogy az ember az alkotói folyamatnak minden részletével tisztában legyen, mert nagyon sokszor előfordul, hogy azt látom, hogy milyen lesz a kép, az nem döntő módon nem rajtam múlik. Tehát előfordul, hogy olyan végeredmény születik, amire én nem is gondoltam volna, esetleg meghaladja az én képességeimet, tehát a teremtő valamit hozzáad ahhoz a munkafolyamathoz, ami itt végbe ment. És persze az alkotói szabadság az ugye határtalan, szokták mondani nálam liberálisabb gondolkodású kollégáim, és ugye József Attilát szokták idézni, hogy jöjj szabadság, teszünk nekem rendet, ami egy gyönyörű költői kép, de valójában nem így működik, mert a szabadságnak nem olyan a természete, hogy rendet szűnjön, hanem inkább rendetlenséget, mert hogy lázad minden ellen. Úgyhogy a Goethe ezt sokkal pontosabban fogalmazta, úgyhogy én őt szoktam idézni, a szabadságról van szó, mert ő meg azt írta, hogy korlátok közt válik el a mester, és a szabadság a törvény adománya. Na hát ezt azért nem árt tiszteletbe tartani, hogy az alkotó folyamat során. Hogy valamit mondjak a körülöttem lévő képekről is, és ne csippadjon el azért a lábuk közben. Tehát ott vannak a korábbi munkák az előtérben, a legelső zománc ugye édesapám emlékére készült, a mellette lévő az ott egy kicsit úgy megcsapott a történelem szele, tehát az elsodort nemzedék az a frontról hazatérő világháborús katonák, ahogy ott a vonat légcsőjén kapaszkodnak és érkeznek haza kicsit csontsolányan. De mivel hogy a művészet lényege, tehát minden jó művészet szükségszerűen kell, hogy szakrális tartalommal rendelkezzen, a rossz művészet legfontosabb ismérve a szakralitás teljes hiánya. És ez nem föltétlen csak a témán múlik, hogy bibliai témát dolgozol az ember, de azért ott szembe említeni az Üzenet című kis képet, ugye a Szent Pálnak a első korintusi leveléből van az a kis idézet, hogy lehet profétáló tehetségem, ismerhetem az összes titkokat és mind a tudományokat, de ha szeretet nincs bennem, mit sem érek. És az ott kis zománc ott még a budafoki zománcjárba jártunk, nemzetközi workshopokat szerveztünk, és ott egy ilyen radiátor lemez, tehát ilyen kicsit selejtes gyári lemezeket mi kaptunk. Vagy úgy, hogy zuhanypálca volt, vagy úgy, hogy radiátor, vagy konvektorlemez. Az például egy ilyen konvektorlemez az a perforált, és nekem pont jó jött, hogy a börtönéből szabaduló Szent Pál, és az a bizonyos korintusi levél részlete. Úgy haladjunk is tovább. Itt középen a magyarul, tehát az Ismert a Divers alapján készült egy sorozat. Ez a 2008-10 környékén jártam, a Kecskemét környékét, és a lerobbant Tanyák környékét fotózgattam, azoknak a kipusztult gyümölcsösöknek és belomlott falaknak a vidékét, ahol ugye pár 10 évvel ezelőtt még gyerekek rohangáltak, és volt egy festő élet. Itt tulajdonképpen megjelenik, hogy én tanyasi gyerek voltam, és az Úrréki tanyánknak a képe is megjelenik ezen, tehát ezek ilyen gyerekkori emlékek szövődnek bele ebbe a dologba, és inkább úgy a mindennapi élet szakralitásáról hoz valamilyen üzenetet. Ott a múlóidő ablakai, ott édesapám áll középen az ajtóba, az is egy ilyen életrajzi indítatású dolog,
Még amiről beszélnék többet, ez az Élet kenyere című kompozíció, aminek még más változatai is vannak. Tehát itt azért láthatóan megjelennek az ismert keresztény motívumok. A Krisztus monogram, az ókeresztény Krisztus monogram mögött ugye ott van egy Krisztus arc. És ez gyakorlatilag a torinói lepelnek és a manopelói kendőnek az ötvözete. Tehát a torinói lepelről mindenki tud, azon a vásznon van egy negatív Krisztus alak, amiről nem tudni, hogy hogyan került oda, tudósok meg nem tudják fejteni. Odáig eljutottak, hogy ahhoz, hogy egy olyan kép a vásznon megjelenhessen, mint ami a torinói lepel Krisztus arca és a teste, ahhoz 34,5 milliárd kilowatt vákum ibolyán túli sugárzás szükséges. 34,5 milliárd. A teljes tudomány a világ összes laboratóriumával tud valami 4,5 milliárdot. Tehát a tudomány itt tart a teremtés titkához képest, és akkor én nem örülök, mikor nekem arról beszélnek, hogy majd a tudomány átveszi a vallásnak a szerepét, amikor még így kullog a teremtés titka után, akkor talán még nem bíznám a tudományra, habár én nagyra becsülöm a tudomány sok fantasztikus eredményeit, és ebből nagyon sok mindent profitálunk mi emberek, csak az nem mindegy, hogy a tudomány önmagában se nem jó, se nem rossz, attól válik jobbá vagy rosszá, hogy mire használják. De ha tovább megyünk, itt az Örök Élet kenyere című kompozíciót látjuk, fönt van egy ismert ikona részlet, az örökkeleti, görög katolikus vallásban használt ikonképekről van szó, és az Isten anyának többféle változata van, ez az orante, vagy orange változat, amikor a fohászkodó Isten anyát látjuk, a kedvén már megjelenik a kis Jézus, így ilyen körformában, mint egy megelőlegezve az eukarisztiát, tehát hogy a eukarisztia Krisztus teste, az örök élet kenyere, és akkor alatta azért megjelenik a földi, a valóságos kenyér is, tehát az égi kenyér, a földi kenyér. A másik kompozíciónak mi is a címe? Igen, a színeváltozása, tehát a Teofán Gríknek az ikonjából indultam ki, van egy földtámadás, illetve nem földtámadás, hanem a hegyen, amikor a színeváltozása megtörténik, és ott megjelenik Illés és Mózes. Azt építettem be ebbe az románc kompozícióba, vele komponálva a torinói lepel, manopelóiken, tehát minden olyan információt próbáltam itt egy kompozícióban, ami ez a fajta földön túli fény, ez a fajta földön sugárzás megjelenik. És akkor van itt még néhány szinte, ott van egy racka, nyugokról készült kompozíció, az Zolinak volt egy időben 120 darab racka, egy komoly rackanyája, a tanyák melletti legelőn, és egy Szent Györgynek kihajtásnál hívott, hogy fotózzon már a rackákat. Hát ez ebből készült, ugye a fényben, ahogy változik a kép, és az utolsó kompozícióhoz meg éppen ebből az alkalomból egy húsvéti bárányt az Zoli nyakába kerítettünk, hogy legyen egy ilyen jó pásztor motívumom is. Úgyhogy én ennyit mondanék el ezekről a munkákról, utána szívesen beszélgethetünk, és nyugodtan kérdezzenek bármit. Köszönöm szépen a figyelmet. Most egy kicsivel tömegyek. Köszönöm mindenkit. Rövidebb lesz lényegesen, csak tömöreg. Hideg napok, fényes napok. Pattan a szikra, izzik a zsarátnok. Melegszik a lélek a szellem hidegében. Szobrász munkám alapvetései és alkotási lélektelen aspektusai. Az ember és a kő ontológiája, a kő, mint a teremtés emlékezete, a kő és mintakép, illetve a mintaképen a nációja. Szellemi öröklét vágyazottságunk igazi élményünk. Ebből kell eredeztetnünk a művészetet, így a szobrászoknak is ebből kell fakadni. Mi az,
ami a művészetnek kikerülhetetlenül szakrális természete sajátja. Hogyan lehet a teremtetlen létből való eredeztetést megcélozni a szobrászatban? Ma, amikor a formák keresése az időkeresésnek technikájává vált, és nem jött el az ideje annak, hogy a művészet és benne a szobrász alkotás újra morális imperatívusszá váljon, minta és példa. Az is a teremtő képzelt moráljává válik. Hozzájárulás, verítékes munka a teremtés realitásának, inkarnációnak beteljesítéséhez, helyreállításához. A bányanyers kő, a folyómederből kiemelt kavics alkotóelem, a belőle épített mű a teremtés szellemi arcából is örököl. Ilyen és hasonló kérdésfelvetésekre, felismerésekre jutottam több mint 3 évtizedes kontemplatív alkotómunkám és művészetelméleti kutatásaim során. E gondolatok köré íródik művészi hitvallásom. Isteni bizonyosságot kereső szobrászként alapvető fontosságúvá vált számomra a vertikális irányú átszellemülés, transzcendens kapcsolatom a Teremtővel. Azt állítom, hogy a mai világunkban működtetett posztmodern megközelítés annak ellenére, hogy valamennyi irányzat új teljességkoncepcióval áll elő, magában nem elegendő a szobrászi kiteljesedéshez. Mert a valóság és misztika édes testvérek. A valóság túl van a tényeken, a tények innen vannak a valóságon. E dimenzióban egy olyan primordiális, ős eredeti léttér jön létre, ami gazdagabb a természettudományos dimenziónál, és egyfajta többlet születik. Ennek a transzcendens kapcsolatnak az eredményeként utalhatók a szobor ontológiai feltöltöttségére, szakralitására, azaz létében való gyarapodására. Ezzel azt állítom, hogy a két sík egymásra vetíthető, fedik és nem kioltják egymást. Ami még ennél is fontosabb, gazdagodnak ezáltal. Paradigma értékelés számomra az a felismerés, hogy míg korunk egyik leghatásosabb posztmodern gondolkodója, a francia Jean-François Lyotard egy új pogányság ideológiát alapozta meg, addig honfitársa, szintén francia Paul Virilio az isteni örökkévalóság és a természettudományos időfogalom egymásra vetítésére vázolta fel az eltűnés esztétikáját. Virilio a művészetek idővonatkozásának átértékelésére nem csupán a művészet új megközelítése jelentette számomra, hanem az isteni örökkévalóság, időtlenség, színről színre látás problematikájának legmodernebb megfogalmazását, és ezen időfogalom szobrászi megjelenítésének a lehetőségét. Összegzés nagyon röviden. Szobrászat és művészet elméleti kutatásámat a következőképpen fogom összegezni. Számomra a szobor, vagyis a képmás absztrakt felfogása egyenlő a szobrászat, de általában véve a művészet ontológiai feltöltöttségének kutatásában. Ez a felismerés adott választ a saját magam által feltett kérdésre, miként inspirálhatja a mulandó világ rendjéhez kötött tevékenységet, szobrászatot, egy lényegében nem ebből a léttérből érkező impulzus, miként alakulhat a műalkotás az isteni élet erejéből és annak törvényszerűségei által. Miként lehet szobrászként elérni, hogy minél kevesebbet avatkozzak be a valóságba, és inkább teret engedjek a dolgoknak, hogy azok megmutassák maguk. Kutató munkám során meggyőződésemmé vált, hogy az ember alkotó tevékenységének az Isten hatalmába kell esnie. Érzéki motiváltság helyett valamiképp pneumatikus vezérlésűvé kell válni. Vallom, hogy a szobrász nem tagadhatja meg a kőszobrászat teleológikus, ontológikus mintakép eredeztetését, fel kell ismernie, hogy a kő fokozatosan közli önmagát a teljességet. Van itt egy történés, mely jó indulatú eréllyel el akar válni az emberi művészi hatáskörtől, egy önálló alkotóerő, mely mégis szeret az ember keze alatt megmutatkozni. Azonban van az illetékességemnek egy érzékeny határa, melyet nem léphetek át. Itt válik el a profántól a szent. A szellem nem tűri a mechanikus eljárásokat, az életnek és halálnak egyszerre együtt kell megjelenni a műben,
a szobrász csak így értelmezheti magát. A szellem legmélyebb sötétjén átragyogó fény vagyok. Ez az isteni szikra létem alapja, eszencián mennyi fény.